Hajnali harangszó. Harangoznak, hallod te is, barátom? Harangoznak. Dacos teleken, ha fázol, betakarjalak-e, barátom? Szűkösen fekete nekem is az ágyam. Hidd el, belül én is fázom. Bölcsességed a fereketlen kiút, vagy kút, melyből mi most kimászunk együtt. Miközben ketté nyit egy lelket egy bajuszos lósirató. Víz helyett vér van a kútban, egy anya a kútba ugrott. Mégis fülej most fülemül a társam, hisz harangoznak újra. Sápadt beteg démonok fülelnek Isten hangos kacagására. Kacagás, hajnali harangszó, jó Isten, egy kutya. Az igazság felszabadít, írja a régi poros könyv, melyet tilos most már feledni. Bennünk szunnyadó tigris, az őstudás veri széjjel, a poklot, mit mi fanyalogva ízleltünk 3 évezrede. De nézd, barátom, harangoznak, s nekünk ismét szárnyaink vannak, mint haldokló sirálynak dacos kápolna felett. Üvöltenek az áldott szélben, a végleges magaslatban. És lám, megtart minket Krisztus, megtart minket Krisztus, és mire megszűnik darolni Isten, és fölkél lustán a nap, akkor lesz lelkünk egy és azonos, örök, hullámzó remény az Adriai tenger lágy partján. Ülünk le majd végképp együtt, együtt. Szárnyainkat édes, véges mámorban fájlalva, míg világ a virág, Istenem, sosem tagadtalak.